meg, hát... Ja, jó, most esetleg hallottam, olyan, csak köp ki az altatót. Hát jó, nem tudtam, hogy most mehet majd YouTube-ra is rossz, de mondom, kezdjük el a vlogot. Ja, itt van, jó. Hol vagyunk? Hol vagyunk, Bence? Itt vagyunk, de hol vagyunk? És nem tudja. Most jöttünk rá, hogy amúgy lehet Fehérvárra kellett volna menni a Druzsinékhoz, ma ott a Night Ride. Na mindegy. Hát rohagy meg, Matyi. Na mindegy. Szóval itt vagyunk megint Dégen, Festetics kastély, ez a Dégi Festetics kastély. Idols 2025, péntek, 0. média nap, meg beköltözős nap, meg ilyenek. Mi most csak médiázni jöttünk. Mi? Ez a való világ beköltözés. Az a való világ beköltözés. Szóval ez a mai téma, megpróbálunk nektek valami tartalmat csinálni egyből, aztán majd ebből, aztán majd egy fél év múlva látjátok. Vagy egy év múlva. Mi történik, Gavus? Egyedülre én sem tudom. Itt van ez a... Itt van ez a rendkívül szép autó. Azt hittem, az a Bora. Mazda. A Bora is szép egyébként, nem tudom miért mondod. Jó, csak nem. És most erről próbálunk felvételt lőni, amíg még tudunk. Mi a baj az új M5-tel? BMW. Nem tudom, nem. Amúgy szép autó, tehát hogy nem néz ki szarul, de nem is olyan fura. Fura. Nekem fura. És milyen eddig a benyomásod, de rendezvényen milyen a benyomásról? De mi van? Nem úgy értettem, hogy belülről te barom. Hát hogy belülről? Ja. Jó, aki ilyeneket hozzá. Hát akkor azt mondta, hogy vezetni, és nem azt, hogy belülről, a belülről az a belső a kocsinak. De ott piros az nem jön baj, igazad? Hát itt nem néz ki rosszul, csak ezek a veseik borzasztóak. Én elfogadnám. Hát azt nem mondtam, hogy nem. Mitől a Herótól a kocsi? A Volkswagen Golfoktól a Heróton. Nem szép, nagyon szép autók, nagyon tetszenek. Szeretnék is egyszer egyet. Egy ilyen 7-es mondjuk. Vágd be, légy ide most. Tehát, hogy nagyon szép autók, de annyi van belőlük, és annyira sokat láttunk már, hogy amúgy már kicsit unalmas. Meg még az is jöttünk le. Haza meg nem is fogsz, mert most szóltál be. Haza meg buszozok. Jó. Hallod, Gala? Ha? Nézd, az ott az a logó, az a GTR. Majd légy szíves, vágd be ide a Robi Suzuki GTR. Amin egy gyári GTR logó van. Nem tudjuk honnan, nem úgy kaptuk. Úgy kaptuk, hogy gyári GTR logó van egy Suzukin. De azért azon van felebb, mint ezen. Mondd az, Gavus. Esélyem sincs. Esélyed sincs. Összes útban. Mindenki. Azt hittem, a fények nem jók már. Na, az még talán. De a víz tükröz annyit. Hát meg nem... Itt amúgy több fény van, mint ott, ha mellene. Ja. Csak hát nem, nyilván nem mi vagyunk az egyetlen médiások, és mindenki akar egy jó felvételt. Jók a gépek? Azért ilyenkor fáj egyébként itt hogy ilyeneket. Megszorult a kaja, vagy mit akarjuk? Aha, félrenyeltem. Cefet, nagyon durva. Ezek több Liberty Walk van itt, bazd meg, mint amennyi Európában, nem? Ez fasság így. Tehát, hogy ennyi Liberty Walkot egy helyen azért ritkán lát az ember. Az is az. És nem tehát, hogy forint egy ilyen. Hát, ja, de nem is 4. Tehát, hogy ez így ember. Végtelen mennyiségű pénz van itt, nagyon túlva. Nem, Bence? Ez a leleplezős autó.
Mehet egy TikTok live. Hát pedig amúgy nem is olyan hű, de extra. Hogy, Hát amúgy nem. Mert érted, az a Mazda az vakra. Hogy extra, de nem annyira. Pocakál itt ilyen futóművet, mint ezzel mondom. Figyú, dagadt ember ott segít a autó. Ja, az egyik egyenes, a másik meg befele. Ha ez az egyenes, akkor meg ez kifele. Nagy gáz, minden megold. A nagy gáz minden megold. Big gas, let's go! Andiamo! Jó, amúgy rohadt jól néz ki ez az autó, de tényleg a kerék az olyan, mint a pocak állította volna a Suzuki-n. Nem, még az is sok volt, bazzeg. Úgy járok már fél éve. Wenn ihr alle draufsteht. Ja, oké, ja. Vegyétek el azt. Lehet, hogy kell ennek a rámpa felfele. Kiegészítésnek. Fölfele meg jó volt. Az állítva. Aha, fölfele jó volt. Ja, hát ha megemeli, akkor jó lesz. Jó képlet, Bence. Hú, de dzsuvás a laptopot, te. Very nice, very cool. Szóval srácok, megpihentünk egy kicsit az árnyékban. Nagyon jó a rendezvény az az Idols idén is. Rohadtul meleg van, nagyon-nagyon jó idő van, végre olyan igazi nyárias idő van. Ezután a szar május után. Úgyhogy így május végére ez nagyon-nagyon-nagyon kellett. A videó végén fogjátok látni azt, hogy milyen királyautók vannak és milyen a fő nap, mert ugye szombat a fő nap, amin itt vagyunk. Eszméletlen egyébként, eszméletlen szép autók vannak megint. Nagyon sok tavalyi autó van, nagyon sok olyan autó van, ami még nem volt. A Liberty Walkos autók rohadt jól néznek ki. Úgyhogy ez van, pihenjünk az árnyékba egy picit. Szóval srácok, elcsíptük a Night Rider srácokat egy kis interjúra, úgyhogy most váltani fogok angolra, és kérdezek tőlük pár ilyen egyszerű kérdést. So guys, how do you like Hungary? Yeah, it's our first time on a Hungarian event, car event, and we like the vibes, we like the event. The venue is beautiful. It's probably the most beautiful venue we've actually seen for the car meet, which is nice. It's middle of nowhere, so it's hard to find anything around the venue. But I think that's the beauty of it, because it's so far away from everything that there's a lot of freedom to be around. There's so much space here. I see people all around the back of the area walking around, chilling, having picnics. There's just a super chill vibe in here. It's a family event vibe kind of things. I heard you had a tire trouble down the road. You stopped at Fehérvár. For us, it wasn't too lucky because we were driving, because we drove all the cars here, we didn't trailer them. So we were driving quite fast, Boogie was changing the lane and the tire just slipped off the bidet from the wheel. Oh. So it was kind of sketchy situation. But yeah, luckily we just posted that we need a tire shop and so many people are helpful and many people wanted to help us. And your guy was one of the guys that happened to have, you know, the literally like 20 shop, minutes. yeah, very close, so we could go and they sorted us super quickly.
with the tires. Yeah, very cool. Thank you so much for help. Yeah. Yeah, that's cool that it resolved really quickly, and you don't have to trailer the car for a tire shop. That's amazing with the community that we also have. You know, we have many people that actually watch what we do and, you know, see the Instagram, see the stories and stuff, which is very helpful in case of that situation. Yeah, I can imagine. And do you get recognized by Hungarian fans a lot, or it's less than other countries? No, there's quite a lot. There's pretty a lot. Yeah, really. Coming here, yeah, quite surprisingly. We got so many messages when we posted that we're coming here. So many messages saying, "Oh my God, you're coming." Yeah, the two main messages that we get is firstly the police gonna fuck us up, and secondly secondly the roads are shit. But the roads were not that bad. Yeah, The roads police were didn't catch us. not that bad. It's not a good. Like you have to pay attention when you Not drive. bad, not But it's terrible. alright. How do you like the Hungarian countryside? Not just here in Dég, the way here. How do you like that? How do you like Hungary in general? Well, the road could be a bit better. Yeah, I can agree. But honestly, the scenery of everything, the vibe of it is very similar to Poland. Like every country, we've been through Czech Republic, Slovakia, and Hungary. It's all about roughly the same vibe. You know, you just go beautiful forests, beautiful landscapes, and everything. So it's pretty much the same, just beautiful. I really like our countries like this. Do you guys planning to go to Hungary and another event in the future or something like that? We didn't get the invitation yet, but if anything like this will happen, we will be happy to. There will be another Idols in the summer like this, with a nice beer. Why not? So we are a small YouTuber group with a few, kind of like you guys, just really small. We have 1,000 subscribers at YouTube. You are a great inspiration, and we are planning a few events in the next few years. If we send you an invitation, would you like to come if it's an event like this? Yeah, if it's an event like this, it very depends on our schedule and our calendar, because there's many events that we get invited to, but like a lot of them are the same weekends as well. So it's hard to get sorted the calendar. But if we have a free weekend, then it will be like this. Yeah, we'll be happy to come. The road trip is super nice. Take cars, drive around with some friends, and come hang out. So yeah, that's good to hear. Right, thank you guys for the interview. All right, thank you. And hope you enjoyed Awesome. Hungarian countryside. Yeah, we do. Thank you.